valakinek mridanga. Jai Radha Madhava Kunja Bihari. Jai Radha Madhava Kunja Bihari. Jai Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Girivanadhari. Gopi Jana Vallabha Girivanadhari. Yashodanandana Brajajanaranjana Yashodanandana Brajajanaranjana Yamunatira Vanachari. Yamunatira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Vishnupada Paramahansa Parivakacharya Astakhtara Sri Śrīmad Abhayacharana Aravinda Bhaktivedanta Goswami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai, Sri Chaitanya Mahaprabhu Ki Jai, Jai Nitai Gaura Premanande. All glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories to Sri Guru and Sri Gauranga. Hare Krishna. Because we have our international audience, so I will just speak in English. A nemzetközi közönségünk miatt angolul fogok beszélni. And then Nishantalila will translate into Hungarian. Nishantalila meg fordít magyarra. Originally I was going to start, I think, a 2-part, maximum 3-part seminar on what a Rupanuga Vaishnava is. Eredetileg az volt a tervem, hogy elkezdek egy 2, maximum 3 részes szemináriumot arról, hogy mi egy, vagy ki egy Rupanuga Vaisnava. I think I mentioned that before, because I started to make the notes. Azt hiszem, már említettem ezt korábban, mert elkezdtem elkészíteni a jegyzeteket. These are just notes from my writings, just to transform just written long text into note format. Már vannak jegyzeteim az írásaimból, csak ezeket a hosszú szövegeket kellene ilyen jegyzetformára alakítani. But since I didn't finish, I only went around halfway, then I thought I'd wait until I
finish making the second part of the notes. De mivel csak a feléig jutottam el, akkor inkáb várok, amíg befejezem a jegyzetek második felét. So, but when I was looking for the first part, couldn't find it anywhere. De aztán, amikor kerestem az első részt, nem találtam. That's, you can sort of store anything in a computer. Bármit lehet tárolni egy számítógépen. But the secret is to know where to find it. De a titok az, hogy tudd, hogy hol találod meg. And although I usually pretty organized over there, somehow I couldn't find it. So I just decided we'll continue with Caitanya-caritāmṛta. És annak ellenére, hogy általában elég rendszerezett vagyok a számítógépen, mégsem tudtam megtalálni, úgyhogy úgy döntöttem, hogy csak folytatjuk a Caitanya-caritāmṛtát. We're sort of concluding on the pastime of Chaitanya Mahaprabhu initiating the Pathan Muslims. Pathan Vaisnavas, excuse me. Azt a kettelést folytatjuk, amikor Sri Caitanya Mahaprabhu felavatta a Pathan Vaisnavákat, akik eredetileg muszlimok voltak. And in strict Islam, in Arabic Islam, és a szigorú iszlámban, az arab iszlámban, then the penalty for converting is death. Hogyha valaki áttér másik vallásra, annak a büntetése halál. For instance, in Turkey, things are a little more lenient over there. Például Törökországban a dolgok kicsit engedékenyebbek. So, a lot of our devotees, all of our devotees there are from Muslim descent. Minden bakta, aki ott lakik, az muszlimoknak a leszármazottja. But they're somewhat different. De ők egy kicsit mások. Just like we're devotees, but we're of Christian descent, say. Mint mi is bakták vagyunk, és hát főleg keresztény felmenőink vannak. So Islam's dominance over the Middle East, Africa, and all along Asia, going beneath the Russia, going all the way out to the Barren Sea. Az iszlámnak a térhódítása Afrikától kezdve a közel-keleten keresztül Oroszország alatti területekig és ki egészen a... So it absorbs many cultures, just like other faiths do. Ez sokféle kultúrát így magába olvasztott, mint ahogy sok más hit is. And it practiced in different ways, to different degrees. És különféle módokon, különféle mértékben gyakorolják. They, just like in Bangladesh and Pakistan, those Muslims actually all have Hindu background. Mint Bangladesben és Pakisztánban, azoknak a muszlimoknak mindannyiuknak hindu háttere van. In fact, if you go to Mayapur, then you see the Muslim ladies dressed in saris. Mint ha elmentek Mayapurba, akkor látjátok, hogy a muszlim hölgyek szárit hordanak. Okay, so let's see how this unfolds over here. Nézzük meg, hogy bontakozik ez itt ki. And we have one verse on the board. És van egy vers a táblán. Ramadasa Bali Prabhu Tandra Koilanam Ara Eka Patan Tandra Nama Bijulikan Ramadasa Bali Prabhu
Tanra Kailanam Ramadasa Bali Prabhu Tanra Kailanam Araika Pathan Tanranama Vijulikan Araika Pathan Tanranama Vijulikan. Go ahead. Ladies. Ramadasa Bali of the name Ramdas. Prabhu Sri Chaitanya Mahaprabhu, founder, his, Koila, made, Nama, name, Araika Pathan, another Muslim, Tanranam, his name, Vijulikan, Vijulikan. Translation. In this way, Sri Chaitanya Mahaprabhu directly initiated the saintly Muslim by advising him to chant the holy name of Krishna. The Muslim's name was changed to Ramdas. Another Pathan Muslim present there was named Vijulikan. Fordítás. Sri Chaitanya Mahaprabhu így személyesen avatta fel a szent muzulmánt, amikor azt tanácsolta neki, hogy énekelje Krishna szent nevét. Neve Rámadász lett. Egy másik ott lévő Pathan muzulmán a Vijulikan nevet kapta. After being initiated, the devotees in the Krishna consciousness movement changed their names. Whenever a person in the Western world becomes interested in this Krishna consciousness movement, he is initiated by this process. In India, we are falsely accused of converting Milletras and Yavanas to the Hindu religion. In India, there are many Mayavadi sannyasis known as Jagat Guru, although they have hardly visited. I know what's coming. Although they've hardly visited the world, some are not even sufficiently educated, yet they make accusations against our movement and accuse us of destroying the principles of the Hindu religion by accepting Muslims and Yavanas as Vaisnavas. Such people are simply envious. We are not spoiling the Hindu system of religion, but are simply following in the footsteps of Sri Chaitanya Mahaprabhu by traveling all over the world and accepting those who are interested in understanding Krishna as Krishnadas or Ramdas. By the process of a bona fide initiation, their names are changed. Srila Prabhupád magyarázata. Avatás után a Krishna tudatos mozgalom baktái nevet változtatnak. Amikor a nyugati világban valakiben érdeklődés ébred a Krishna tudatos mozgalom iránt, ezzel a folyamattal kap avatást. Indiában azzal a hamis rágalmazással illetnek bennünket, hogy mleccsákat és javanákat térítünk át a hindu vallásra. Indiában nagyon sok majavádi szannyászi van, akiket Jagat Gurunak neveznek, noha alig ha járták be a világot.
Néhányan még kellő műveltséggel sem rendelkeznek, mégis vádolják a mozgalmunkat, és azt hozzák fel ellenünk, hogy leromboljuk a hindu vallás elveit azzal, hogy muzulmánokat és javanákat vaisnavának fogadunk el. Ezekből az emberekből pusztán az irigység beszél. Nem ássuk alá a hindu vallási rendszert, hanem egyszerűen csak Sri Caitanya Mahaprabhu nyomdokait követjük azzal, hogy bejárjuk az egész világot, és Krishnadásznak vagy Rámdásznak fogadjuk el azokat, akik szeretnék megérteni Krishnát. A hiteles avatás folyamatával megváltoztatjuk a nevüket. Om Gyánati Virandasya Gyánam Gyanáshalakaya Chakshurumilitam Gyena Tasmai Shri Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Śivāsari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare. One of the out of this group of Muslims, a muzlimoknak ebből a csoportjából, one of them was the specifically attacking Lord Chaitanya. Volt egy, aki úgy kifejezetten támadta az Úr Chaitanyát. And so Chaitanya Mahaprabhu explained to him the devotional content of the Quran. És akkor Sri Caitanya Mahaprabhu elmagyarázta neki a Korán odaadó tartalmát. Which evolved into a very clear picture of what is Supreme Personality of Godhead and the way to know Him. És ez egy nagyon világos képet adott arról, hogy ki az Istenség legfelsőbb személyiségre, és milyen módon lehet megismerni. The Quran accepts the fact, there's a Saskiland, the Quran accepts the fact that ultimately there is only one God. He's full of opulence, and his bodily complexion is blackish. A Korán elfogadja azt a tényt, hogy végső soron csupán egyetlen Isten létezik. Ez az Isten fenséggel teljes, teste pedig feketés színű. And then in the next verse, he points out that the Lord is omniscient, eternal being. És a következő vers kihangsúlyozza, hogy ő egy mindent átható, mindent tudó örök lény. And described how only by devotional service to that Supreme Person can someone really get freedom from the material world. És leírja, hogy kizárólag ennek a legfelsőbb személynek végzett odaadó szolgálattal lehet megszabadulni az anyagi világtól. Ramdas Bali Prabhu Tandra Koilanam Ara Eka Pathan Tandra Nama Bijuli Khan. I don't know if you've noticed, but Caitanya-caritāmṛta is rhyming poetry. Nem tudom, észrevettétek, de a Caitanya-caritāmṛta az ilyen rímelő költemény. Bhagavad Gita is poetry. Bhagavatam is poetry. A Bhagavad Gita és a Bhagavatam is mind költemények. Same for most of Vedic literature. És a legtöbb védikus irodalom. Except Upanishads. Kivéve az Upanishadokat. And Vedanta Sutra. És a Vedanta Sutrát. But the nature of that poetry is A, B, A, C, if you take them in 4 lines. De azoknak a verseknek a képlete az A, B, A, C, ha 4 sort veszünk. Others, but it's rarely something like in English literature you have what's called iambic pentameter.
az angol irodalomban. It is. Hát pentaméter, azt tudom. It's just a meter. It's A, B, A, B. Van ez az A, B, A, B, amikor minden második sor rímel. So, in Flanders fields, the poppies grow between the crosses, row on row. No, that's different. That mark our place, and in the sky, the larks still bravely singing fly. So that's. Ami mezőn nőnek a pipacsok a keresztek között. But here, every verse is this A. It rhymes. De itt minden egyes vers A, tehát mindegyik rímel. That's why he received this title of Kaviraj. Ezért kapta ezt a Kaviraj címet. It was a name of honor or distinction. Ez egy ilyen tiszteletre méltó megnevezés volt. Just like Srila Prabhupada was recognized by the name Bhaktivedanta. Mint ahogy Srila Prabhupádot a Bhaktivedanta névvel ismerték el. Which means that he's the embodiment of the devotional embodiment as the conclusion of the Vedic literatures. Ami azt jelenti, hogy a védikus írások végkövetkeztetésének az odaadó megtestesülése. So Kaviraj also means Kavi and Raj, king amongst poets. És a Kaviraj is azt jelenti, hogy a költők között a király. So it is very extraordinary that such a large book and the whole thing rhymes. Szóval ez nagyon különleges, hogy egy ennyire hatalmas könyv, és az egész rímel. Yeah, so many varieties here. I'm just looking at another verse. This is Damodarashtakam, what we sing. Itridik svalilabi rananda kunde svagostam nimajayam atyapayantam tadiyeshu dikyeshu bhakter jitatvam punaprimastam satavritti vande. So it's A, B, B, A. Mint a Damodarashtakamban A, B, B, A van. I forget what that's called. Elfelejtettem, hogy azt hogy hívják. So anyway, it's wonderful poetry. Szóval csodálatos versek. And at the same time, in this poetry, we have wonderful Siddhanta philosophy. Ugyanakkor ezekben a versekben csodálatos Siddhantát, filozófiát találunk. As well as hearing the pastimes of Caitanya Mahaprabhu. És ugyanakkor hallhatjuk Caitanya Mahaprabhunak a ketteléseit is. So after Caitanya Mahaprabhu gave his explanation of the Quran, miután Caitanya Mahaprabhu elmagyarázta a Koránt, tehát a saját magyarázatát, he was very impressed. Akkor ez nagyon nagy benyomást tett rá. This person who was criticizing or accusing Lord Chaitanya. Erre a személyre, aki kritizálta és vádolta az Úr Chaitanyát. And he had a change of heart. És megváltozott a szíve. So he fell down before Lord Chaitanya. He realized that Caitanya Mahaprabhu not only properly explained the Quran, but he was the supreme person of whom he explained the Quran speaks. És akkor az Úr Chaitanya lábai elé esett, és rájött, hogy az Úr Chaitanya ő az, aki megfelelően elmagyarázta a Koránt, és ő az a legfelsőbb személy, akiről a Korán beszél. So he admitted that actually we don't really know very much about what the Quran speaks about. És akkor beismerte, hogy hát igazából nem igazán tudjuk, hogy miről beszél a Korán, nem tudunk róla sokat. And
perhaps that's a admission that people in different faiths come up with. És ez egy olyan beismerés, amivel különféle vallású emberek when the Mayavadis met Chaitanya Mahaprabhu sometime later, these are Prakashananda Saraswati's Mayavadi associates. Tehát mások is mondják ezt, amikor később az Úr Chaitanya találkozott Prakashananda Saraswati Mayavadi szanyászi társaival. Then and Lord Chaitanya further explained Vedanta Sutra to them. És az Úr Chaitanya tovább magyarázta nekik a Vedanta Sutrát. Then they admitted, actually, we don't really know what Shankaracharya is talking about. És akkor azt mondták, hogy hát igazából nem annyira tudjuk, miről beszél Shankaracharya. We never really understood it, but because this was our religion, we were just following it. Soha nem értettük meg igazán, de mivel ez volt a vallásunk, követtük. Oh, I don't know if they do it nowadays, but you know, when I was young, any legal document that you had to fill out, the question was there was religion. Nem tudom, hogy manapság még odaírják-e, de amikor fiatal voltam, akkor minden hivatalos dokumentumot, amikor kitöltöttünk, volt olyan kérdés, hogy mi a vallásod. Now, in many more liberal countries, that's no longer acceptable. That identifying somebody by their religion. Most nagyon sok liberális országban ez elfogadhatatlan, hogy valakit a vallás alapján azonosítsunk. Just for the simple point that when you've got a document that says this is somebody's religion, later on, if there's religious persecution in that country, all you have to do is look up all the birth certificates or so on, and then you can go hunt down your enemy. Egyszerűen annál az oknál fogva, hogyha később valamilyen vallási ültöztetés történik abban az országban, akkor egyszerűen csak a születési anyakönyvi kivonatokat kellene végignézni, és le lehetne vadászni az ellenséget. And so we have many Christians who, because their parents were, say, Catholic, therefore they baptized them and they wrote down Catholic. És akkor sok keresztény volt, aki mivel a szülei katolikusok voltak, akkor megkeresztelték őket, és ők is azt írták, hogy katolikusok. But to many of these people, perhaps being Catholic doesn't mean anything, because they never really had that faith, that change of heart. De sokuknak az, hogy ők katolikusok, semmit nem jelent, mert igazából soha nem volt, nem kapták meg ezt a hitet, és nem változott így meg a szívük. But they followed it. De követik. Because they had to. Mert kellett nekik. It was the right thing to do. Ez volt a helyes dolog. Sundays was sort of, you know, Sundays was of course the second day off from school when I was going to school. A vasárnap volt ugye a második szabadnap az iskola után, amikor iskolába jártam. And you know, I had to go to church. És el kellett mennem a templomba. Hungarian Reformed Church. A magyar református templomba. And I was always arguing with my mother, why do I have to go to church? És mindig vitatkoztam az anyukámmal, hogy miért kell templomba mennem. Because you have to do, it's the proper thing to do. Meg kell csinálnod, mert ez a helyes dolog. Nothing to do with someone being religious, just that it's the proper thing to do. Semmi köze nem volt ahhoz, hogy valaki vallásos, csak hogy ez a helyes dolog. So now, here, this devotee who surrendered, a Muslim who surrendered to Chaitanya Mahaprabhu, Lord Chaitanya gives this order. He says, chant the holy name of Krishna, chant the holy name of Krishna. És akkor most itt van ez a muzulmán, aki meghódolt az Úr Chaitanya Mahaprabhunak, aki azt az utasítást adja neki, hogy énekelt Krishna nevét, énekelt Krishna nevét.
Krishna kaha, Krishna kaha. So, and when Chaitanya Mahaprabhu said that, then in this verse, és amikor Chaitanya Mahaprabhu mondta ezt ebben a versben, in this way Chaitanya Mahaprabhu directly initiated the saintly Muslim. Így módon Sri Chaitanya Mahaprabhu közvetlenül felavatta ezt a szent muzulmánt. Now we're very accustomed as preachers that we meet people and we tell them he should chant the Hare Krishna Maha Mantra. Prédikátorokként nagyon hozzá vagyunk szokva, hogy találkozunk emberekkel, és mondjuk nekik, hogy énekeljék a Hare Krishna Maha Mantrát. Now technically, whoever speaks a mantra to somebody becomes their guru. Technikai szempontból bárki mond el valakinek egy mantrát, akkor ő a guruja lesz. Because to speak a mantra means that you're initiating that person. Mert az, hogy elmondod neki a mantrát, az azt jelenti, hogy fölavatod azt a személyt. So, who's the initiator? Szóval ki az avató? Is it devotee who you first meet, who tells you to chant Hare Krishna? Az a bakta, akivel találkozol, és először mondja neked, hogy énekeld a Hare Krishnát. Is it the spiritual master who gives you what we call first initiation? A lelki tanítómester, aki odaadja neked azt, amit első avatásnak nevezünk. Or is it Chaitanya Mahaprabhu? Vagy Chaitanya Mahaprabhu. Who actually Golokera Premadhanna Harinama Sankirtan and who distributed the holy name? Aki osztotta a szent nevet. And empowered others to do the same. És felhatalmazott másokat, hogy ők is ezt tegyék. Sort of act as his Ritvik. Hogy úgy cselekedjünk, mint ritvikek. All of those fall into the category of the guru, the initiator. Ezek mind a guru kategóriájába, az avató kategóriájába esnek. In Gaudiya Math, generally speaking, they just give somebody beads. They don't consider it initiation. Általában a Gaudiya Mathban csak dzsapaláncot adnak valakinek, és ezt nem tekintik avatásnak. Because the nature of the Hare Krishna mantra by itself is such that it's also the initiator. Mert a Hare Krishna mantrának önmagában a természete is olyan, hogy ő maga is az avató. That's why the mantra is resounding all over the world and people are hearing it everywhere, so many places. Ezért van, hogy a mantra visszhangzik az egész világon, és olyan sok ember hallja annyi felé. First time we heard it was when the Govinda album, when Jamuna Devi Dasi was singing Govinda Madhipurusham, and the Hare Krishna mantra was there. Először a Govinda albumon hallottuk, ahogy Jamuna Devi Dasi énekelte a Govinda Madhipurushamot, és ott volt a Hare Krishna mantra is. Devotees are on the street doing Harinam Sankirtan. És a bakták az utcán Harinam Sankirtanot végeztek. Leveszed a tetőt, nekem, hogy lehűljön. This is one of the reasons why sort of another so-called branch of Vaisnavas, they will not chant the Maha Mantra in Sankirtan, Nam Sankirtan. Ez az egyik oka annak, vagy ez az oka annak, hogy egy másik ága az úgynevezett Gaudiya Vaisnaváknak nem éneklik Harinam Sankirtanban a Maha Mantrát. They say you can't chant, you can't go on the street and chanting a Diksha mantra. Azt mondják, hogy hát nem lehet kimenni az utcára és egy Diksha mantrát énekelni. Now you can't go on the street chanting Gayatri mantras.
valóban nem lehet az utcára menni és a Gayatri mantrákat énekelni. Especially the Brahma Gayatri. Főleg a Brahma Gayatrit. But unfortunately in India it's like really, like popular music. De sajnos Indiában ez most olyan, mint egy népszerű zene. Om Bhurбhuvah Saviturvarenyam, and it's like, it's something to dance to. Táncolni lehet rá. I was staying at Dandabanga for 2 weeks. 2 hétig Dandabangán laktam. In this mud hut. Egy kis sárkonyhóban. Very nice. And just the village nearby. És a közeli faluban. It's called Chandanpur. Chandanpurnak hívják. You go through it on the way to Puri. Át kell menni rajta, Puriba menet. And this was going on 24/7, night and day, 2 weeks. És 2 héten keresztül, 24 órán át, éjjel-nappal ez ment. If I'd forgot the Gayatri mantra, I certainly remembered it after that. Ha esetleg elfelejtettem volna a Gayatri mantrát, utána biztos, hogy emlékeztem rá. All night, all day. Egész éjszaka, egész But nappal. it's not proper, especially a Vedic mantra. Ez nem helyes, és főleg egy védikus mantrát. And it falls into the category of namaparad. És ez a náma aparát kategóriájába esik. Ashvadadhi, achindvati, ashvadadhi, anyway, ashvadha. Those who are faithless to chant the holy name, or to chant the Gayatri to the faithless. Hitetleneknek énekelni a szent nevet, vagyis a Gayatrit. Ashvadati, achindvati, upadesha, Śivarāma parada. Yes. So, but Caitanya Mahaprabhu is the Supreme Personality of Godhead. De Caitanya Mahaprabhu az Istenség legfelsőbb személyisége. And he is the original form that all mantras represent. És ő az eredeti forma, amit minden mantra képvisel, So he has all right to just tell some converted Muslims, all right, chant Hare Krishna, chant Hare Krishna. Úgyhogy neki joga van a megtért muszlimoknak mondani, hogy énekeld a Hare Krishnát, énekeld a Hare Krishnát. In this verse, the word initiation is not there. Ebben a versben nincs benne az avatás szó. But Srila Prabhupada says, in this way, Caitanya Mahaprabhu directly initiated the saintly Muslim. De Srila Prabhupada azt mondja, hogy ilyen módon Caitanya Mahaprabhu közvetlenül felavatta a szent muzulmánt. So Kaila Nam. In Shastra, when you see the word Nam, it refers to Namatmaka mantras. In our case, it refers to the Hare Krishna mantra. A sásztrában, hogyha látod azt a szót, hogy nám, az a námátmika mantrákra, és az esetünkben a Hare Krishna mantrára utal. When you see the word mantra, then mantra means Diksha mantra. És amikor a mantra szót látod, az pedig a Diksha mantrára utal. So just by ordering him to chant, that became the initiation. És csak az hogy elrendelte, hogy énekeljen, az lett az avatás. And to confirm that, Lord Chaitanya changed his name, Ramdasa Bali. És hogy ezt megerősítse, az Úr Chaitanya megváltoztatta a nevét, Rámadásza Bali. Even that isn't something that's always done. Még ez sem történik mindig. Sometimes it is, sometimes it isn't. Van, amikor igen, van, amikor nem. In ISKCON, yes, more or less always. Az ISKCON-ban többé-kevésbé mindig. But you see that when there's histories of devotees
in terms of before initiation and after initiation, they have the same name. De látjuk, hogy van, amikor olvasunk történeteket baktákról, és avatás előtt és után is ugyanaz a nevük. Narottam Das Thakur was given the name by his parents, Narottam. Narottam Das Thakurnak a szülei adták a Narottam nevet. His name was never changed. Soha nem változtatták meg a nevét. Srinivas also. Srinivas Same. Jiva Goswami just gave him this honorific, calling him Acharya. Jiva Goswami csak ezt a tiszteletre méltó címet adta neki, hogy Acharya. On the other hand, there was Dukhi Krishnadas. Másrésztről ott volt Dukhi Krishnadas. And Dukhi Krishnadas became Shyamananda. És Dukhi Krishnadast Shyamanandának nevezték el. And in that case, it was Jiva Goswami who gave him that name, and that turned into a bit of a controversy with the Diksha Guru. És Jiva Goswami adta neki ezt a nevet, ami elég ellentmondásos helyzetet szült a Diksha Gurujával. But then Caitanya Mahaprabhu appeared in the dream of Hriday Caitanya, and he explained to him that everything was okay. De aztán Sri Caitanya Mahaprabhu megjelent Hriday Caitanya álmában, és elmagyarázta neki, hogy minden rendben van. So now he changed name. That something really happens. És itt most megváltoztatta a nevét, szóval valami tényleg történt. Lord Chaitanya's name wasn't changed either. Az Úr Chaitanya nevét se változtatták. His name wasn't changed when he took Diksha from Śivarāma. Ő nevét se változtatták meg, amikor Śivarāma-tól avatást kapott. This name, Krishna Chaitanya, he received when he took sannyas. Ezt a nevet, hogy Krishna Chaitanya, akkor kapta, amikor sannyászt vett. So in any case, why do we have a change of name? Miért változtatunk akkor nevet? And why don't others not have a change of name? És miért van, hogy van, akik mások meg nem változtatnak nevet? You got so many examples. You have Vidura hearing from Maitreya. You have Parikshit Maharaj from Shukadeva Goswami. We constantly see these. There's no ceremony. There's no change of name. There's no passing of beads. De annyi olyan példa van, mint például Vidura, aki Maitreyától hall, vagy Parikshit Maharaj Shukadeva Goswamitól, és nincsen névváltoztatás, nincsen ceremónia, nincsen dzsapalánc átadás. If you're very serious about spiritual life, then you don't need. The only thing really you need in the Bhagavad line is a bona fide guru. Hogyha nagyon komoly vagy a lelki életben, igazából akkor nincs erre szükség. A Bhagavat vonalban az egyetlen dolog, amire igazán szükséged van, az egy hiteles guru. And of course to take a diksha, then you also receive mantra. És persze, amikor diksát fogadsz el, akkor mantrát is kapsz. But you know, for us, we don't necessarily take things as seriously as we should. De mi nem feltétlenül vesszük olyan komolyan a dolgokat, ahogy kéne. Just recently I was somewhere in Hungary. Nemrégiben voltam valahol Magyarországon. And I was speaking to some devotees in succession. 1, 2, 3, 4. És egymás után beszéltem baktákkal 4-jel. 1, 2, 3, 4. I asked all of them, are you chanting 16 rounds? És mindegyiküket megkérdeztem, hogy dzsapáznak-e 16 kört.
no one was chanting 16 rounds. És senki nem csapázott 16 These kört. were disciples. És ezek tanítványok voltak. But it didn't look like they were losing sleep over it. De nem úgy tűnt, hogy így túlaggódnák magukat rajta. None of them said, I apologize. Senki nem mondta azt, hogy bocsánatot kérek. C'est la vie. So, to give as much emphasis as possible, Szóval, hogy annyi hangsúlyt kapjon, amennyit csak lehet. fire yagya, taking vows, changing name, giving beads, Akkor van tűzáldozat, megváltoztatjuk a nevet, odaadjuk a dzsapát, be surrounded by the witness devotees, körbevesznek minket a bakták, akik a tanúi ennek, and then of course witness deities as well. és aztán ott vannak a tanú múrtik is. Anyway, any of you here who've been around a couple of years, you know what I'm talking about. Mindenki, aki itt volt már néhány éve, itt van már néhány éve, tudja, miről beszélek. So, to place that emphasis, yes, we changed the name. Szóval emiatt, hogy hangsúlyozzuk ezt a dolgot, megváltoztatjuk a nevet. Because our main problem is bodily identification. Mert a fő problémánk a testi azonosítás. So if we keep the same name, then name gives you an identity with a family, a culture. Mert hogyha megtartjuk a régi nevünket, az ugye azonosságot ad nekünk egy családdal, egy kultúrával. So the whole idea is, okay, now it's changed. Ram Das, now you are the servant of Ram. Szóval ez az egész elképzelés, hogy akkor megváltoztatjuk, és Rám Das, most már Rám a szolgája vagy. Everybody's a Das or a Dasi. Mindenki egy dász vagy dászi. So that we're all servants of Krishna. We want to reshift our perspective so that we understand that Jivera Swarapoinatya Krishna Das. We are all Krishna's eternal servants. Mindannyian Krishna szolgái vagyunk, és ezt a paradigmaváltást akarjuk elérni, hogy így lássuk magunkat, hogy Krishnéra Nitya Das, hogy mi mind Krishna örök szolgái vagyunk. And therefore, this is our culture. És ezért ez a kultúránk. Dressing as Krishna dresses, Úgy öltözünk, ahogy Krishna. eating what Krishna eats, Azt tesszük, amit Krishna. doing what Krishna does, Azt tesszük, amit Krishna. following Krishna's way of life and religion. Követjük Krishna életmódját és vallását. So it is and in many places Srila Prabhupada would explain that this is a cultural revolution. És Srila Prabhupada sok helyen elmagyarázta, hogy ez egy kulturális forradalom. So not just of religion, Nem csak egy vallás, because religion is usually one part of life. mert általában a vallás az életnek csak egy része. But here we're talking about a way of life De itt egy életformáról that beszélünk, changes everything that you are and everything that you do. ami megváltoztat mindent, ami vagy és amit teszel. So to signify that, then this change of name. És akkor, hogy ennek jelentőséget adjon, azért van a névváltoztatás. And then of course, as it's a secondary thing, but when you hear your name, you're hearing Krishna's name or the name of Krishna's devotees. Aztán persze másodlagos dolog, de így, amikor hallod a nevedet, akkor Krishna vagy Krishna baktájának a nevét fogod And hallani. when others say your name, then they're chanting the holy names. És amikor mások mondják a nevedet, akkor a szent nevet éneklik. They're saying Ganesham or Kodanitai, so we're chanting. Amikor mondjuk, hogy Ganashyam vagy Kodanitai, akkor éneklünk, szent nevet énekeljük. And as far as I understand, that is, practically speaking, it was the same in all cultures.
És ahogy én értem, ez minden kultúrában ugyanígy volt. In Christianity, the different names also were representative of some attributes or names of the Lord. A kereszténységben is a különféle nevek az Úrnak valamilyen tulajdonságát vagy nevét jelentik. What's the name of every Muslim boy? Hogy hívnak minden egyes muszlim fiút? Muhammad. everybody's Muhammad. Mindenki Mohamed. Trying to make point. Yes, we're followers of. There actually means Muhammad Das. Ami igazából azt jelenti, hogy Mohamed Das. So akarják kifejezni, hogy a követői vagyunk Mohamednek. That's right. And you know, you have in Latin America a lot of the boys are called Jesus. Ugye Latin Amerikában sok kisfiút Jézusnak hívnak. A lot of the girls are called Mary. És akkor a lányok pedig Máriának. So these things are all there, and here in this very extreme example, we see Chaitanya Mahaprabhu employing the same thing. És itt ebben a nagyon extrém példában látjuk, hogy az Úr Chaitanya Mahaprabhu is ugyanezt teszi. And of course, one of the things that Srila Prabhupada refers to és persze az egyik dolog, amire utal Srila Prabhupada, is that Smarta Brahmins, Smarta Hindus, hogy hogy a smárták, a smárta hinduk, smárta brahmanek. Smartas means very brittle, regulated-minded people. A smárta az azt jelenti, hogy ilyen nagyon szigorúan szabályozott elmélyű emberek. So Srila Prabhupada was criticized not just by Hindus, but by Gaudiya Vaisnavas. Ilyen merevek. És akkor Srila Prabhupádot nem csak a hinduk, hanem a Gaudiya Vaisnavák is kritizálták. Gaudiya Mat, Babajis, and so on. They criticized him for giving initiation to malechas and giving sannyas to malechas. A Gaudiya Mat és más Gaudiya Vaisnavák kritizálták, hogy szannyászt ad és avatást ad lecsáknak. But here's the example. De itt a példa. Now here we're taking a Muslim. Most itt van egy muszlim. They, you know, part of their way to discourage Hindus was to actually slaughter cows. Az egyik módja annak, hogy a hindukat így elkedvetlenítsék, az az volt, hogy teheneket mészároltak. In the pastime of Haridas Thakur, then there we read how there was this Ramachandra Khan. Haridas Thakur kettelésében olvashatjuk, hogy volt ez a Ramachandra Khan. And because he was a land owner, és mivel neki volt földje, földbirtokos volt, but he was supposed to collect tax on behalf of the emperor. De az lett volna a dolga, hogy az uralkodó nevében So he adókat gyűjtsön. wasn't handing in his tax. És amit összegyűjtött, azt nem adta le. And so Caitanya-caritāmṛta describes that on his, I don't know why it's called Ramachandra Khan. So it's a real Khan is not a Hindu or a Sanskrit name. Khan is, you know, for Muslims. És nem tudom, hogy miért hívták Ramachandra Khannak, mert a Khan az nem egy hindu név, az muszlimoknak. Probably adopted that name just to be in favor with the Muslims. Valószínűleg azért vette fel ezt a nevet, hogy így a muszlimok kedvében járjon. But anyway, he used to worship Durga Devi. Minden esetre ő Durga Devit imádta. And there's what's called a Durga Mandap. És van egy dolog, amit Durga Mandapának hívnak. And if you go to Mayapur, hogyha elmentek Mayapurba, you travel through so many villages. Nagyon sok falun fogtok keresztül utazni. And you'll see these mandaps. És látjátok ezeket a mandapákat. It's like a sort of a temple
three-sided temple, open in the front, empty, nothing going on. És ez egy ilyen háromoldalú templom, elől nyitva van, és üres, nincs benne semmi. But come Kali Puja, they're killing goats in there non-stop and then distributing the meat as Kali Prasad. De hogyha jön a Káli Puja, akkor ott folyamatosan kecskéket ölnek, és a húsát kiosztják, mint Káli Prasadam. So in this Durga Mandap, day after day, I can't remember how many days, 1 week or something like that, every day they would slaughter a cow and eat its meat. És ebben a Durga Mandapában napról napra, nem tudom mennyi időn keresztül megöltek egy kecskét, és megették a húsát. Now, some of us, our background, we may have not slaughtered cows, but we may have eaten what is really favored in America as steak. A mi hátterünkben lehet, hogy nem mészároltunk teheneket, viszont ettünk sztéket. So anyway, it's these people who are doing this that Lord Chaitanya initiated. És ezek az emberek is ezt csinálták, akiket felavatott az Úr Chaitanya. So the example is right there. Szóval ott van a példa. Now there's no one who does not accept Caitanya-caritāmṛta. Nincs senki, aki nem fogadja el az Caitanya-caritāmṛtát. ISKCON, Gaudiya Math, Babaji's, like this is one of their prime shastras. Az ISKCON, a Gaudiya Math, a Babajik, ez az egyik fő sásztrájuk. There it is that yes, you can give initiation to someone. The important thing is not what he was, but what he wants to be. Ott van a példa, hogy ha avatást adsz valakinek, akkor nem az számít, hogy mi volt, hanem hogy mi akar lenni. Then you'll see the subsequent verses. We'll just read a couple and then finish. És akkor látni fogjuk a következő verseket, elolvasunk egy párat, aztán befejezzük. Vijulikan was very young, and he was the son of the king. Oh no, what king? All the other Muslims or Pathans, headed by Ramdas, were his servants. Vijulikan, aki még zsenge ifjúságát élte, a király fia volt. Az összes többi muzulmán, azaz Pathan, Ramdasszal az élen az ő szolgálatában állt. So during Chaitanya Mahaprabhu's time, then we had the for Bengal. What was the name of the king? Nawab Hussain Shah. But Nawab Hussain Shah was the king for this whole Bengal and going north. Tehát az Úr Chaitanya Mahaprabhu idejében voltak különböző területeknek királyai, mint Nawab Hussain Shah, az Bengál északi részének volt a királya. And there were many other so-called kings who were under the authority of the emperor at Delhi. És volt több úgynevezett király, akik a Delhi uralkodónak a fennhatósága alatt álltak. At this time it was Shah Jahan. Ekkor Shah Jahan volt. And he's not Shah Jahan, excuse me. Shah Jahan comes later. This was Akbar's father was. Anyway, Akbar's father, Humayun. Ekkor Akbárnak az apja Humayun volt a király. Shah Jahan később jön. And he was the son of a king, and there may have been so many kings. This is right now we're around Varanasi and so on, so you're still quite a distance away, actually even further northwest of Varanasi. Tehát
Valamelyik királynak volt a fia, rengeteg király volt, most még elég messze vagyunk valahol észak-nyugatra Varnászitól. Vijuli Khan also fell down at the lotus feet of Sri Chaitanya Mahaprabhu, and the Lord placed his foot on his head. Vijuli Khan szintén Sri Chaitanya Mahaprabhu lótuszlábához borult, az Úr pedig a fejére helyezte lábát. After bestowing his mercy upon them in this way, Sri Chaitanya Mahaprabhu left. All these Pathan Muslims then became mendicants. Sri Chaitanya Mahaprabhu mindannyiukat megáldotta a kegyével, aztán folytatta útját. A Pathan muzulmánok ettől kezdve mind kolduló szerzetesek lettek. Later, these very Pathans became celebrated as the Pathan Vaisnavas. They toured all over the country and chanted the glorious activities of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Később ezek a patanák Pathan Vaisnavaként váltak híressé. Bejárták az egész országot, és mindenütt Sri Chaitanya Mahaprabhu dicső tetteiről daloltak. Vijuli Khan became a greatly advanced devotee, and his importance was celebrated at every holy place of pilgrimage. Vijuli Khan nagyon fejlett bakta lett, s tekintélyének híre bejárta az összes szent zarántok helyet. We'll stop there. Itt megállunk. Now this is interesting. You could go back, do study in history and see if there's any record of these Pathan Vaisnavas or Vijuli Khan. Ez nagyon érdekes, lehetne kutatni így a történelemben, hogy vannak-e feljegyzések ezekről a Pathan Vaisnavákról és Vijuli Khanról. You may find, you may not find. Lehet, hogy találtok, lehet, hogy nem. For instance, Kaviraj Goswami says that Chaitanya Mahaprabhu converted the 60,000 followers of Prakashananda Saraswati. Mint Kaviraj Goswami mondja, hogy Sri Chaitanya Mahaprabhu megtérítette Prakashananda Saraswati 60 000 követőjét. Now, at least the Mayavad school of Śivarāma, they have no record of this. De legalábbis Śivarāma Mayavad iskolájában erről nincs semmiféle feljegyzés. There's a 60,000 people, they just won't like disappear in smoke. 60 000 ember nem fog csak így füstté válni. So where'd they go? What's the history? Szóval hova tűntek, mi ennek a története? Same thing when Lord Chaitanya met the Tattvavadi Madhvacharya followers. Ugyanez, amikor az Úr Chaitanya találkozott a Tattvavadi Madhvacharya követőkkel. They have no record in their sort of, running diary that anything like this happened. Tehát van egy naplójuk gyakorlatilag, amiben semmi nyoma annak, hogy ez történt. And there may be other things that are somewhat contradictory to what is described here. És vannak más dolgok, amik ellentmondásosak azzal, ami itt le van írva. But a Vaishnava's faith has to be in actually what Kaviraj Goswami is writing. De egy Vaisnavának abba kell vetni a hitét, amit Kaviraj Goswami leír. He cannot, he doesn't make mistakes. Ő nem követel hibákat. And we have to have utmost faith in these books that Srila Prabhupada had given us and in Vedic literature overall. És teljes hitünk kell, hogy legyen azokban a könyvekben, amiket Srila Prabhupada adott nekünk, és összességében a védikus irodalomban. Because, for instance, if you can see that, well, maybe Lord Chaitanya didn't convert 60,000 people. Mert mondjuk, ha azt látjuk, hogy például az Úr Chaitanya lehet, hogy nem térített meg 60 000 embert. Then immediately you put in doubt everything else that's in the book. Akkor azonnal minden mást kétségbe kezdesz vonni, ami a könyvben van. Including whether Chaitanya Mahaprabhu is the Supreme Personality of Godhead. Azzal együtt, hogy az Úr Chaitanya az Istenség legfelsőbb személyisége. So this
absolute faith in the statements of Srila Vyasadeva and in the statements of Acharyas who are no less than Vyasadeva. Szóval kell ez az abszolút hit Vyasadevnek a szavaiban és az Acharyák szavaiban, akik nem különböznek Vyasadevtől. It is very, very important. Ultimately, that's our evidence. Ez nagyon fontos, és végső soron ez a bizonyítékunk. There's a very interesting exchange of letters that goes back, I don't know, 1969, 1970. Van egy nagyon érdekes levélváltás, ami még talán 69-ben vagy 70-ben történt. It was a Professor Stahl. Egy professzor Stahllal. And he wrote to Prabhupada and he said, where do you get this idea that Sankirtan is meant to be chanted publicly? És megkérdezte Prabhupádot, hogy honnan szeded ezt az ötletet, hogy a Sankirtan nyilvánosan kell énekelni. And that Sankirtan is, chanting this Hare Krishna mantra. És hogy a Sankirtan az ennek a Hare Krishna mantrának az éneklése. So they went back and forth. Prabhupada quoted Satatam Kirtayanto Mam. And the professor argued, well, a kirtan is not just chanting Krishna's name. Kirtan means so many things. És akkor így ment oda-vissza a levélváltás, és Prabhupád idézte azt, hogy Satatam Kirtayanto Mam, a professzor. They go back and forth like about 4 or 5 times. Hogy a kirtan az nem csak Krishna nevének az éneklését jelentheti, hanem bármelyik nevet, és akkor 4-5-ször váltottak levelet. And so the professor says, his last was, we don't see any sufficient argument in Vedic scripture for what you're doing. És a professzornak az utolsó levelében az volt, hogy hát nem találunk elég érvet a védikus irodalomban arra, amit csinálsz. So Prabhupada stopped quoting Shastra. És akkor Prabhupád abba hagyta, hogy a sásztrát idézze. And he just wrote, Chaitanya Mahaprabhu did it. He told us to do it, so we just following Lord Chaitanya. Csak azt mondta, hogy az Úr Chaitanya Mahaprabhu csinálta, mondta nekünk, hogy csinálja, mi pedig követjük az Úr Chaitanya. For us, Chaitanya Mahaprabhu's conduct and instructions is the ultimate conclusion of Shastra. Számunkra az Úr Chaitanya viselkedése és tanításai, utasításai a sásztra végkövetkeztetése. So, in terms of sometimes if we enter into some argument with some other scholars, Vedic scholars. Szóval, ha néha vitába keveredünk más védikus tudósokkal. But, well, we just accept what Kaviraj Goswami says. De végsősorban mi csak elfogadjuk, amit Kaviraj Goswami mond. And what you accept what your professor says, or we accept what Kaviraj Goswami says. Te elfogadod, amit a te professzorod mond, mi pedig elfogadjuk, amit Kaviraj Goswami mond. That's it. We don't have to prove anything. Ennyi, nem kell semmit bebizonyítanunk. And that's the point. We follow Chaitanya Mahaprabhu. If Chaitanya Mahaprabhu says jump off a bridge, then we jump off the bridge. Követjük az Úr Chaitanya Mahaprabhut, ha ő azt mondja, hogy ugorjunk le a hídról, akkor leugrunk a hídról. So for us, whatever Chaitanya Mahaprabhu and his representatives say is sufficient. Szóval bármit mond az Úr Chaitanya Mahaprabhu és az ő képviselői, az elegendő. I think I gave that example recently when Vishwanath Chakravarti Thakur is reading Caitanya-caritāmṛta. Azt hiszem, adtam nemrégiben azt a példát, amikor Vishwanath Chakravarti Thakur olvasta a Caitanya-caritāmṛtát. And Kaviraj Goswami says that the Kama-gayatri mantra, which our Brahmins are initiated with, és Kaviraj Goswami adja ezt a példát, hogy a Kama-gayatri mantra, amivel a brahmanainkat felavatjuk, nem Kaviraj Goswami. Úgy néz ki, hogy utána fog kellene neked pihenni.
24.5 syllables. Hogy az 24 és fél szótag. Kama Devaya Vidmahi, and so on. If you count it, it comes out to 25. De hogyha megszámolod, akkor 25. He couldn't understand. How is this possible? És nem értette, hogy ez hogyan lehetséges. Says, but he had so much faith. But Caitanya Swami is a eternally liberated soul. He doesn't make mistakes. Tehát annyi hite volt, és Kaviraj Vishwanath akkor egy örökké felszabadult lélek, és Caitanya Swami is a liberated soul. Kaviraj Swami egy örökké felszabadult lélek, nem hibázik. So, but if I can't understand the mantra, how do I get the benefit of the mantra? És akkor gondolta, hogy de hát ha nem értem a mantrát, akkor hogy kapom meg az áldását? So it came to the point where Vishwanath was going to commit suicide in Radhakund. És addig jutott ez a dolog, hogy Vishwanath Chakravarti-thakur öngyilkosságot akart elkövetni a Radhakundban. And then Srimati Radharani came to him in a dream and told him, well, you don't have to do that. És akkor Srimati Radharani eljött hozzá egy álomban, és mondta neki, hogy nem kell. And she referred to a book on grammar which says that when the vid is followed by the ma, then that's considered a half, not a whole. És akkor utalt egy nyelvtankönyvre, ami azt mondja, hogy ha a vid szótagot a ma követi, akkor azt félnek tekintik, nem egy egésznek. So then he didn't commit suicide. És akkor nem lett öngyilkos. But so much faith in Caitanya-caritāmṛta, in Caitanya Swami. De annyi hite volt a Caitanya-caritāmṛtában és Kaviraj Goswamiban. So, if Lord Chaitanya did it, then, and that's what our argument may be, because people to this very day are still not fully acceptant of Western devotees. Ja, szóval ez a mi érvünk, hogy hát az Úr Chaitanya csinálta, mert még a mai napig vannak, akik nem fogadják el teljesen a nyugati baktákat. There are many temples that they won't let us in because we're not Hindus. Még mindig van sok templom, ahova nem engednek minket be, mert nem vagyunk hinduk. Of course, Jagannath Temple, the one we all know about. Persze a Jagannath templom, amit mindannyian ismerünk. I'll just tell one last story and then we'll finish. Mondok egy utolsó történetet, és akkor befejezzük. Prabhupada had out of Prabhupada's godbrothers, some were more friendly and appreciative than others. Prabhupád istentestvérei közül voltak, akik barátságosabbak voltak, és jobban értékelték őt, mint mások. So, one of Srila Prabhupada's relatively close godbrothers. Srila Prabhupád egyik elég közeli istentestvére. Prabhupada had invited him to Mayapur. Prabhupád meghívta Mayapurba. And when it was time for lunch, he said, I just want some fruit. És amikor ebédidő volt, akkor azt mondta, hogy ő csak gyümölcsöt akar. That was, he didn't want to eat the food cooked by Westerners. Szóval igazából nem akart olyan ételt enni, amit a nyugatiak főztek. So Prabhupada was very hurt by gestures like that, because it reflects back on him. Means he's not bona fide. És Prabhupádot nagyon megbántották az ilyen gesztusok, mert ez ugye tehát hogy ez azt jelenteni, hogy ő nem hiteles. Anyway, when Srila Prabhupada installing Krishna Balaram Mandir, amikor Srila Prabhupád beavatta a Krishna Balaram Mandirt, he invited the same godbrother. Akkor meghívta ugyanezt az istentestvért.
No, sorry, it was the other way. That's when this event occurred at the installation of Krishna Balaram. Szóval ekkor történt ez az esemény igazából a Krishna Balaram And in 1977, when Srila Prabhupada was already very sick, then this godbrother came to visit him. És aztán 1977-ben, amikor Srila Prabhupada már nagyon beteg volt, ez az Isten testvére eljött meglátogatni. And Prabhupada wasn't eating anymore. És Prabhupada már nem evett. So they talked, and finally the godbrother said, "Is there something I can do for you?" És beszélgettek, és végül az Isten testvére kérdezte, hogy tehetek érted bármit. Prabhupada said, "Do you remember when we had the installation here?" És akkor Prabhupada mondta, hogy emlékszel, amikor itt volt a beavatás? So his godbrother knew what Prabhupada was talking about. És az Isten testvére tudta, hogy Prabhupada miről beszélt. So Prabhupada said, I want you to take full prasadam here. Azt szeretném, hogy teljes prasadamot tegyél itt. He says, right here in front of me. Itt előttem. Prabhupada's laying on the bed. Prabhupada ott feküdt az ágyon. So he said, yes, I'll take. And then he also apologized. I'm sorry. Yes, Srila Prabhupada also had so much faith and appreciation in the Western devotees. És akkor evett és bocsánatot is kért. Tehát Srila Prabhupádnak annyi hite volt, és annyira értékelte a nyugati baktákat. Because it's just as he's saying here, in India there are many Mayavadi sannyasis known as Jagat Guru, although they have hardly visited the world. És mint ahogy itt mondja, hogy Indiában nagyon sok majavádi szanyászi van, akiket Jagat Gurunak neveznek, noha alig ha járták be a világot. So the guru of the whole universe, az egész univerzum gurui, but maybe they haven't even stepped out of their temple. De lehet, hogy még a saját templomukból se léptek ki. So, yes, Prabhupada's measure of who was a real devotee was that his followers were doing what Chaitanya Mahaprabhu had ordered. Priti Viti Yatra Yatra Nagaradigram, going to every town and village all over the world and preaching. Szóval Prabhupád az alapján mérte fel, hogy valaki egy igazi bakta, hogy a követői azt csinálják, amit az Úr Chaitanya utasított, hogy minden faluba és városba menjenek el a világon és prédikáljanak. That's a Rupanuga. Ez egy Rupanuga. Sri Chaitanya Manobishtam Stapitam Jena Bhutale. So he established this mission, Rupa Goswami. Rupa Goswami alapozta meg ezt a missziót. Okay, 9 o'clock. Thank you all very much. Hare Krishna, Jai Srila Prabhupada ki Jai. Śivarāma Swami ki Jai. Jai Nitai Gaur Premanandi.